A forradalom sajnálatosan technikai okokból elmarad. A kereplők és zászlók leadhatók a szervezőknél. Az eljegyzés is felbomlott, nem lesz szertartás. Ezért a meghívottak szíves elnézését kérjük. Az ifjú pár tagjai külön-külön megtekinthetőek lesznek előre még nem látható helyen és időpontokban. Életének 30., 47. és 86. évében a nagypapa majdnem elhunyt. Utóbb aztán ténylegesen, születésnapja előtt egy héttel. Lehetőleg ne hozzanak tortát. Az újraszámlálás értelmében az eredmény megváltozott, az egy napja regnáló polgármester addigi telefonszámán nem elérhető. A 4 éves Pistikével szembeni harcban győzött a leukémia. Az adományok visszaszolgáltatása sajnálatosan nem megoldható. Az állatkertben született kis panda és édesanyja is elpusztult. Nagyszabású beruházás eredményeképp megérkeztek az új buszok. Sajnos típushibásak, az új forgalmi rend egyelőre még nem elérhető. A béketárgyalások megfeneklettek. A megsérült játékos visszavonult, majd autóbalesetben elhunyt. A jelentős művész előtt tisztelgő esemény elmaradt, nemrégiben előkerült feljegyzései alapján gyermekeket bántalmazott. Az utolsó fehér agyarú rinocéroszt megette egy kihalófélben lévő gepárdfaj utolsó példánya, de gyomorbántalmak okán elpusztult. Az olvadó gleccserek problémája megoldódott. Nincs több. Felhívjuk a kedves dolgozók figyelmét, hogy jövő héten nem szükséges befáradniuk. Csődbe ment a cég. A csodával határosan teherbe esett meddő anya meggondolta magát az abortuszt illetően. Elvetélt. A vírust sikeresen megfékezték. A tudományos áttörés idejére a terület teljes populációja kipusztult. A forradalmi szerveződésben összeismerkedett ifjú pár és nagyapjuk, a frissiben megválasztott polgármester kedves ismerőse, a 4 éves Pistike keresztapjának édesapja, az újszülött kis panda örökbefogadója, az új buszok beszállítója, a béketárgyalások lelkes híve, a megsérült játékos egykori edzőjének közeli rokona, a jelentős művész hagyatékának gondozója, a fehér agyarú rinocéroszok és a gleccserek megmentéséért rendszeresen adakozó cégvezető, akinek meddő lánya csodával határosan teherbe esett, de előtte még kifejlesztette, sajnálatosan későn, a pusztító vírust megfékezni képes vakcinát. Elnézést kér a rossz hírekért. Egyszer mind üzeni, hogy köszöni az együttérző jó kívánságokat, és megszívlelve a tanácsokat, reménnyel, bizakodva tekint a jövőbe. Egyben ezt tanácsolja mindenki másnak is. Üzenetét mindazonáltal őszinte sajnálatunkra már csak posztumusz tolmácsolhatjuk.